Kezdhetem én, Attila? Mit elbíbel? Hát boldog vagyok. Boldog vagyok, hogy legálisan verhetem a diákokat. Sőt, kérésre. Ettől nagyobb boldogság egy pedagógus nem ér. Litauszki mester, bíztam benne, hogy egyszer eljön ez a nap, amikor minden bűnöd ér, most meglakolsz. De egyetlen egy pozitív dolog történt ma, hogy lőttél egy rókát, meg egy táj felett meggyaláztál. Okay. Úgyhogy az első botütést a vadászistenek nevében mérem rád. Kívánnám neked azt, bár ez igazából panyornak szólna, hogy legyél szerencsés. De hát az vagy. Kívánnám, hogy a vadászistenek vegyenek a keblükbe. De hát ott vagy. Kívánnám, hogy kísérjen utadon Diana és minden vadászisten, hogy hosszú és eredményes pályafutásod legyen. De hát még ott vagy a kezdetén. Pöcsöt se szőrös még. Szerencséd van. Hát ezért csak azt kívánom, hogy csak így tovább. Hoppá! Nem tört el, még nem esetleg. Jaj! Két tüske beleállt. A második botütés... A szemüveg megfogja a könycsepeket. A második botütés a vad nevében mérem rád. Vadász mindig úgy, hogy gyorsan ülj. Ezeknek az állatoknak az életüket kellett adni azért, hogy te szórakozhass, ehess, ihass, barátaiddal együtt lehess. És jól érezd magad. Mindig légy gyors és pontos, halálos. Ne szenvedtesd a vadat, a lehető leggyorsabban vedd el az életét, neked is, és neki is így a legjobb. De nem minden nap vadásznak. Több erdőzúgás, mint vadűzés. A vadat etetni, óvni, és dédelgetni kell. Litauszki mester, jól jegyezd meg, hogy a vadászat az az asztal, ahova háromszor kell tenni, míg arról egyszer le lehet venni. Az összes vad nevében, az ős rókák nevében. A második botütést mérem rád, hogy az intelmeimet soha ne feledd el. A harmadik botütést a jó magam nevében mérem rád. Hát eddig próbáltalak kímélni és óvni, mások nevében nem bánthatlak, de a saját nevembe. Készülj föl, ez lesz a leghatalmasabb. És mondhatnék két olyan biológiai paradoxont is, amit egyébként úgyse hinnél el. Az egyik, hogy a segged luka és a könycsatornák között közvetlen kapcsolat. Ezt mindjárt bebizonyítom. Ha jó nagyot húzok rád, hidd el, hogy elered a könny. A harmadik botütést a jó magam nevére mérem rád, azért, hogy soha ne feledd el, hogy hova jár. Soha ne feledd el, hogy kikkel jártál. Soha ne feledd el, hogy hol lőtted az első rókádat. És soha ne feledd el, hogy kivert el a róka fölött. Sodorjon bárhova az élet, dolgozzál bármennyit, keresd bármennyi pénzt. A topmodell barátnődnek 30 év múlva csöcse lógni fog, hidd el. A pénzt még életemben annyit nem bírtam keresni, hogy ne bírjam elkölteni. Egyetlen egy érték marad a világon, a
barátok és az emberi kapcsolatok. A barátság az egy olyan tábortűz, amelyre mindig kell rátenni egy kis fát. Apró pici fahasábokkal kell tüzelni, hogy jól égjen. Ha ritkán rádobsz egy-egy nagy darabot, csak pislákol és füstöl. Ha vizes fával tüzelsz rá, füstöl és kialszik. Ne feledd el, hogy a barátság nem örökölhető, nem szerzett jog, nem megvehető, csak kiérdemelhető. A harmadik botütést a jó magam nevében mérem rá. És mivel nagyon nagy tisztelője vagyok a te klánodnak és nevednek, ezért most továbbadnám ezt a botot mindazok számára, akik életükbe lőttek már rókán, és egy-két jó szót szeretnének hozzád szólni, azon túl, hogy rád húznak egy bőt. Na. Most fél gyorsan a Sanyit is. Attila, ő is hagyjuk se. Hát... nem is tudom, hogy mondjak. Én csak annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy sose legyen irigyvadász. És nem tudom, hogy esetleg kíván-e még valaki hozzászólni. Jön meg itt sorba. Gyere. Hát megtisztelő pozícióban vagyok most. Én előttem szólók elmondtak minden lényegeset és minden szépet. Én csak azt kívánom, hogy kapsivadász sose légy. Köztudottan nem vagyok egy agresszív ember, ilyenkor kérlek, hogy szeretek verekedni. Mivel nem vagyok a szavak embere, és annyit szeretném mondani, hogy számtalan azt mondhatod nekem, hogy együtt vadászunk, kedvemre való, ahogy vadászol, és nagyon örülök neki, hogy egy ilyen jó barátságban, egy ilyen jó, szép és jó napon együtt az egyetlen első munkáját. Gratulálok! Esetleg vagy valaki volt? Akkor én következem. Tauszki mester, kelj föl, engedd meg, hogy én gratuláljak először újdonsült rókavadásznak. Gratulálok. Itt a botod, amit majd megírok, és fölcímkézek a mai napra. Elnapról. Vigyatnék ott van, vagy? Összeért az a csatorna? Újabb legalább lesz, hogy az évek volna.